és a belső íven megelőzi a brazil. Ralf Schumacher támadja Barrichello-t. Ő is. It's like a vision of love that seems to be true. Another night, another dream that always you. In the night I dream of a love so true. Schumacher nem vár addig. A külső íven elmegy Juan Pablo Montoyának, meg lesz. A sárga autót, figyelj, leszakad a jobb első kerék menet közben Ralf Förman autójáról. Hoppá, Schumacher! És ugyanoda Michael Schumacher! Raikkonen támadja közben Fernando Alonsót, és a célegyenes végén belső íven, de Ralf Schumacher nem lesz olyan elérzékeny, mint Fernando Alonso. Hoppá, ugyanott a bal kanyarban. Mark Webber, megvan. Fogta. Azt a mindenit. Spark megcsúszik, és Barrichello el is megy mellette. Atya világ, ki áll Rubens Barrichello? Erget ide a pályára, Raikkonen hibázik! Giancarlo Fisichella vezeti a brazil nagydíjat. Ó, jaj, Mark Webber! Lesz az, megcsúszik Mark Webber, nagyon nagy tempónál még hozzá, és ide csúnyán oda csapja a Jaguar. És valaki még, Alonso ugyanott! És ott jön Alonso, puff, telibe a kereket, ott egy jár mindenit, és telibe azt a korlátot, úgy de nagyot bukott Alonso. Fisichella autója kigyullad. Vége a futamnak, Járnó, nyugodj meg!